versenyképesség talán az egyik legösszetettebb fogalom, amit a gazdaságban definiálhatunk. A való igaz, azok a dolgok, amiket elmondtál, tehát az OECD és az IMD által definiált versenyképességi definíciók népszerűek, sőt azt lehet mondani, hogy talán az IMD versenyképességi definíciója az, amely hozzám is a legközelebb áll, hiszen, ahogy említetted, az IMD azzal határozza meg a versenyképességet, hogy milyen feltételeket tudunk meghatározni, milyen feltételeket tudunk formálni tulajdonképpen a vállalkozásoknak. A versenyképesség egy rendkívül összetett, multidimenzionális dolog, hiszen több pillérből tevődik össze, és éppen ezért nem könnyű annak a definiálása sem. Egyrészt azért sem könnyű, mert nem mindegy, hogy kinek az oldaláról nézzük meg a versenyképességet. Nyilván a versenyképesség mást jelent egy termelővállalatnak, más jelent egy szolgáltató cégnek, más jelent például az oktatásban, és valljuk be őszintén mást jelent nemzetgazdasági szinten is. Tehát, hogyha ezekből kiindulunk, akkor talán nem csoda, hogy a versenyképességnek nincs egyébként egy egységes definíciója, azonban mégis vannak olyan dolgok, amiben a versenyképességet közös nevezőre kell hoznunk. És ez a közös nevező, ez tulajdonképpen azok az adottságok, tulajdonságok, feltételek, hiszen benne van a nevében, hogy képesség, versenyképesség, amelyekkel tulajdonképpen a környezetünk kihívásaira, feladataira, problémáira választ tudunk adni. Tehát azt lehet mondani, hogy a versenyképesség mindenkinél mérhető, egyébként nem csak országnál, nem csak vállalatnál, hanem bizony az egyének szintjén is, és éppen emiatt nem tudunk egységes definíciót meghatározni. Tehát egyrészt ez a kérdés, hogy kinél mérjük. Számomra a versenyképesség és a saját versenyképességi definícióm is leginkább az IMD-hez közelít. Én annyival egészíteném ki az IMD-nek a definícióját, hogy igen, feltételeket kell formálnunk, feltételeket kell tudnunk biztosítani minden gazdasági szereplőnek ahhoz, hogy fejlődni, hogy haladni tudjon. Ugyanúgy haladnia kell a háztartásoknak, ugyanúgy fejlődnie kell az egyénnek, a családoknak. Tehát azt lehet mondani, hogy ez a feltételrendszer, amit mi versenyképesség alatt értünk, annak elég tágnak kell lennie. A versenyképesség tehát valóban feltételrendszereknek a formálása is, amiben a gazdasági szereplők képességeik által fejlődni tudnak. Jól hangzik, hogy így fogalmaztad meg a versenyképességet. Nekem egy kicsit azáltal is rokon a fenntarthatósághoz, hogy itt is szinteket lehet definiálni, és ez az egyéni, társadalmi, szolgáltatási, meg üzleti, ami a fenntarthatóságnál ugye mi 4 szintű definíciónkban van, az itt is nagyon jól megjelenik, hogy a versenyképességet is lehet egyéni, társadalmi, meg nemzetgazdasági szinten értelmezni. Te milyen keretrendszerbe tudod ezt elhelyezni, vagy hogy szoktál megközelítési módot választani a versenyképességhez? Hát a versenyképességnek több pillére is van, ahogy arról beszéltünk az előbb is, és nem véletlen, hogy a versenyképességnek a definíciói is különbözőek pont ebből az okból kifolyólag. Tehát valaki szerint a versenyképesség az, hogyha mondjuk egy ország javítani tudja, erősíteni tudja a tőkevonzó képességét. Van, aki szerint az a versenyképesség, hogyha hatékonyságot tudunk javítani az iparágakban. És vannak olyan nézőpontok, szemléletek is, amelyek szerint a versenyképesség az igazán az, amikor a tudás alapú, innováció alapú dolgokban tudunk előrelépni. Például nekem a kedvencem igazából az innováció és tudás alapú gazdaságoknak az építése, és az elmúlt évek és talán évtizedek is erősen megmutatták azt, hogy mennyire felértékelődött az emberi tudás. Látjuk a digitális fejlődést, látjuk a technológiai fejlődést, látjuk azt, hogy mennyire szükséges az innováció, a 21. században felértékelődött a projektmenedzsment, és így tovább. Tehát nagyon sok olyan dolog van, ami azt bizonyítja számunkra, hogy valóban az innováció és a tudás alap, az rendkívül fontos lenne a gazdaság, és így a vállalkozások, az iparágak erősítéséhez is. Hogy milyen keretrendszerben lehet ezt belefoglalni, ezt talán azok a versenyképességkutató szervezetek tudnák megmutatni, amelyek tényleg több dimenzió, pillér alapján értelmezik a versenyképességet. Ha megnézzünk egy ilyen riportot, akkor láthatjuk, hogy abban tényleg a makrogazdasági dolgoktól kezdve a humántőkén át az innováción, a vállalkozások helyzetén, az üzleti környezet helyzetén keresztül nagyon-nagyon sok minden benne foglaltatik, és ha az ember egy ilyen riportot átnéz, és ez majdnem minden versenyképességi jelentésre igaz, akkor láthatjuk azt, hogy
tényleg versenyképességet mérni nem lehet egyoldalúan. Tehát nem lehet csupán azt mondani, hogy a versenyképesség az egy dolog, vagy egy dolognak a függvénye. Ez eleve butaság is lenne a részünkről, hiszen annyira összetett üzleti környezetben dolgozunk, és annyira sok minden hatás ér bennünket, és annyi sokféle képességre van szükségünk, vagy többféle képességre van szükségünk, hogy megálljuk a helyünket ebben a helyzetben, vagy ebben a versenyben, hogy talán nem is lehetünk elég naívak ahhoz, hogy azt mondjuk, hogy egy dolog elég igazából. Tehát aki versenyképesség kutatással foglalkozik, annak tényleg több dologra is figyelnie kell, és nem lehet csupán azt mondani, hogy egy vagy két dolog annak a függvénye. Úgyhogy keretben foglalni ezt megint azért nem lehet, és azért nem lehet általánosan beszélni erről, mert ez megint függ attól, hogy hol vizsgáljuk. Megint függ attól, hogy milyen iparág, milyen ország, milyen szereplő, egy picit más a kerete mindenkinek. Az azonban biztos, és ezt megint csak szeretném megerősíteni, hogy mindenkinek kell a versenyképességével úgymond foglalkozni, és mindenki tud is abban vizsgálódni. Igen, és hogy mivel ennyi szereplője van, illetve ennyire sok területet érint, ezért egy kicsit én úgy érzem, hogy ez is egy ilyen túl hype-olt fogalom kezd lenni, ugyanúgy, hogy most már minden fenntartható, és most már minden versenyképes is, de hogy mennyire szolgálja ez tényleg azokat a hatékonysági, termelékenységi, életszínvonalbeli dolgokat, ezekre vannak mérőszámok, miket mutattok ti igazából? Természetesen vannak. A túlhypolás igazán nem is abban jelenik meg, hogy a versenyképességet vagy a fenntarthatóságot is minden fórumon, minden helyen használják, már szinte divat lett ezeknek a használata, és egy picit úgy érzem, hogy nem mindig értik annak az igazi jelentőségét, hogy mit is jelent fenntarthatónak lenni, mit is jelent versenyképesnek lenni, és éppen ezért tartom egy kicsit felkapottnak ezeket a definíciókat, ugyanis ez régebben is fontos volt. Régebben is fontos volt a versenyképesség, régebben is fontos volt a fenntarthatóság, valahogy mégsem foglalkoztak vele annyit, mint mostanában, és ahhoz, hogy viszont foglalkozzunk ezzel, alaposan meg is kellene értenünk, hogy mi van a folyamatok mögött. Tehát, hogyha valaki a versenyképességben foglal állást, akkor igen, nézzen egy kicsit utána, hogy ez mit is jelent valójában, és ugyanez igaz a fenntarthatóság kapcsán. És a fenntarthatóság is sokkal bonyolultabb, összetettebb folyamatokat foglal magában, mint csupán annyit mondani, hogy fogyasszunk kevesebbet, mert ez is egy összetettebb dolgot takar, egy hosszú távú összetett folyamat, amely a világgazdaságban alakulgatott hosszú évtizedeken keresztül. Ma már tényleg eljutottunk oda, hogy ezekkel aktívabban is foglalkozzunk, de nyilván megvan ennek az oka, hogy miért kell ezekkel foglalkozni. És ugye a versenyképesség is most teljesen új megvilágításba került. Ez főleg annak köszönhető, hogy ugye ezek a nagy válságok most jelentősen a figyelem középpontjába állították ezt a kérdést. Ugye annak idején a 2008-as válság, majd most ugye a Covid válság, illetőleg most az energiaválság is, amely ugye kialakult a részben az orosz-ukrán háború következményeként, részben a Covid válság hatásaként is. Ez új megvilágításba helyezte a cégeket és a gazdasági szereplőket is, hogy hogyan tovább, hogyan tudjunk megmaradni, fennmaradni ebben a helyzetben. És ami még fontosabb, és ez látszik az Európai Unió politikáiból, hogy hogyan építjük majd a jövőt, hogyan építünk reziliens gazdaságokat, és most már ott tartunk, hogy a vállalkozások is hogyan tudnak reziliensek, ellenállók, képesek lenni, mert nyilván nem lenne jó, hogyha még egy ilyen válságba belekerülnénk, és feltartott kézzel várnánk, hogy mi történik. Tehát el kell jutni most már oda a gazdasági szereplőknek és az országoknak is, hogy kiépítenek megint csak egy képességet, ugye benne is van a nevében, amivel ezeket a kevésbé kedvező helyzeteket kezelni tudják majd. Nyilván ez is versenyképesség, ha belegondolunk, hiszen ehhez valamit építeni kell. Tehát ehhez valami feltételrendszer kell, ehhez tulajdonságok kellenek, ehhez valamit ki kell építeni a gazdasági szereplők szintjén, hogy egy ilyen helyzetnek meg tudjunk felelni. Tehát, hogyha azt nézzük, a versenyképesség is többek között egy helyzetnek való megfelelést is jelent tulajdonképpen. És ami a mérőszámokat illeti, a mérés nyilván mindig attól függ, hogy mit akarunk mérni. Tehát amikor a mérés kiválasztására sor kerül, akkor természetesen függ az, hogy a versenyképességet milyen szemszögből szeretnénk megvizsgálni. Például, hogyha innováció és tudás alapú gazdaságokat szeretnénk értelmezni, akkor nyilván az innovációnak, a tudáshasznosításnak és az ezzel kapcsolatos módszertanoknak szerepe van. Amikor megnézzük az IMD vagy a WEF, ugye a Világgazdasági Fórum versenyképességi anyagait,
akkor látjuk azt, hogy ők is különböző mutatók és különböző statisztikák segítségével mérik a versenyképességet. Tehát valahol ezeket össze kell gyűjteni. Vannak objektív és szubjektív dolgok, amelyet tudunk mérni a versenyképességben. Például az, hogy a makrogazdasági mutatóink hogyan alakulnak, az elég egyértelmű, hiszen a statisztikai hivataloktól ezeket le tudjuk kérni, ezeket az eredményeket. Látjuk, hogy áll a költségvetés, látjuk, milyen az államháztartás hiánya, látjuk, milyen az infláció. De vannak olyan dolgok, amelyekhez meg kell kérdeznünk a gazdasági szereplőket. Például meg kell kérdeznünk őket arról, hogy mit szólnak a korrupcióról. Érzékelik-e a korrupció szintjét az országban? Vagy mennyire innovatívak ezek a szereplők, és akkor meg kell kérdezned tőlük, hogy igen, mennyi innovációt csinálsz, milyen projektjeid vannak, mennyit költesz innovációra, fejlesztésre, és akkor ők elmondják. Vagy milyen például a humántőke hasznosítása a szervezetnél. Ezek nagyon nehezen mérhető, ugye ezek a soft tényezők, amelyeket nehezen tudunk mérni. Tehát vannak objektívebb és szubjektívebb dolgok is a versenyképesség mérésében, és pont ezért kritizálják többek között a versenyképességet, mert a szubjektív dolgok az értelemszerűen függnek attól, hogy kiket kérdezünk meg. Tehát van benne egy bizonyos torzítás is egy picit, amelyeket ugye ki kell szűrni. De még egy gondolat ehhez, hogy erre egy megoldás van, hogy többféle módszertannal kell megvizsgálni a versenyképességet. Ugye amikor versenyképességet vizsgálunk, akkor nem elég csupán egy jelentésre támaszkodni. Megnéz az ember még egy jelentést, meg még egy jelentést, és a 3 jelentés ugyanazt mondja, hogy mondjuk adott országban gyengül a versenyképesség, akkor ott már el lehet gondolkodni azon, hogy tényleg így van. Meg ugye itt visszacsatolnék ahhoz, amit az elején mondtál, hogy itt a pilléreket is össze lehet talán nézni, hogyha egyik fejlődik, akkor az húzza a másikat, tehát az egyéni, a társadalmi, meg a gazdasági vonalakon. Nem tudom, hogy így pillérenként így tudnál említeni pontokat, amik ide tartoznak? Tehát mi az, ami fontos egyéni szinten? Például ugye te az egyetemi szférából jössz, és ugye mind DK helyettes is a képességfejlesztés, ez fontos téma, de ugye a kutatások révén meg belelátsz a gazdasági paraméterekbe is, úgyhogy egy kicsit, hogyha ezekről egy részletesebben tudnál még mesélni. Természetesen minden mindennel összefügg, tehát ez egyértelmű. Hogyha mondjuk többet költünk az innovációra, és akkor a versenyképességünk az innováció által erősödik, akkor az innovációs pillér minden bizonnyal hatással lett mondjuk a technológiai rendelkezésre állásra. Vagy mondjuk az oktatás pillérben érezhető változás van, tehát többet fordítunk az oktatásra, javul a tudásszint mondjuk egy országban, érezhetően annak lesz hatása mondjuk az innovációra, vagy a munkaerőpiaci hatékonyságra. Tehát igen, azt lehet mondani, hogy vannak olyan kulcsterületek, amelyeket, hogyha jól megfogunk egyébként a versenyképesség erősítése kapcsán, akkor azok a többi pillére is egyértelműen hatással lesznek. Ugye, hogyha az innovációra, az oktatásra, vagy az egészségügyre sokat költ egy ország, annak érezhető hatása lesz abban, hogy egyének jobb képességek alakulnak ki a gazdaságban, azokat jobban tudjuk hasznosítani a vállalkozásoknál, az összeadódik az ipar versenyképessége tekintetében, az hatással lehet a nemzetgazdasági teljesítményekre, tehát nagyon jól össze lehet ezeket kapcsolni, és nem véletlen az, hogy vannak igen alapok, amelyeket erősíteni kell. Alapvetően azt szoktuk mondani, hogy van erőforrás alapú versenyképesség, van ugyebár innováció alapú versenyképesség, és van hatékonyság alapú versenyképesség is. Tehát, hogyha megtaláljuk ezekben a kulcsot, hogy mivel tudunk mondjuk hatékonyságot fejleszteni, mivel tudunk innovációt fejleszteni, az erőforrások azok ugye adottak, mert ugye az erőforrás az országban rendelkezésre álló erőforrásokat jelenti, de erre is lehet alapozni, akkor azok valamilyen irányban elviszik a versenyképességnek a többi pillérét is. Tehát építkezni kell ebben a folyamatban. És még egy dolog, amit említettél, az egyének, mert akár az egyéni szintig vissza lehet ezt vezetni. Ezt el lehet úgy képzelni, mint egy egymásra épülő piramist. Amikor az egyének versenyképessége, az egyének fejlődése ugye megjelenik a vállalatoknál, a munkaerőpiacon. Ugye az egyének fejlődését alapvetően a család, a szocializáció és az oktatást tudja például elősegíteni, vagy az a környezet, amelyben az egyének élnek. Tehát itt megint csak látszik, hogy fontos a feltételrendszernek az alakítása. Ezek az egyének bevisznek valamit a szervezetekhez, tudást visznek be. És ott az a tudás, az a képesség, ami ott a szervezeteknél hasznosul, a cég abból szervezeti tőkét tud kovácsolni. Neki abból lesz valami, abból lesznek projektek, abból lesz innováció, abból lesznek új termékek. Tehát a vállalatok versenyképessége igen nagyon függ attól, hogy kik és milyen potenciálok kerülnek be a szervezetbe.
És amikor azt látjuk, hogy a szervezet megfelelő üzleti környezetben tud mondjuk dolgozni, és megvannak ezek a potenciálok is, azokból kialakulhat egy versenyképes iparág. És a versenyképes iparágban, a versenyképes iparágból pedig lehetnek húzóágazatok. Ha húzóágazatok vannak, az pedig a nemzetgazdaságra hathat pozitívan, erősíteti a GDP-t, hozzájárulhat adóbevételekkel például. Az ottani cégek, ha CSR-kodnak, javíthatják a társadalmi értékeket is, a környezeti értékeket is. Tehát nagyon röviden tényleg összekapcsolódik ez, és minden összefügg, azt lehet mondani, de ezt a modellt, vagy ezt a piramist is tulajdonképpen meg lehet alapozni akár már az egyéni szinten is, és azt nem szabad elfelejteni, hogy aki újra kezdi, vagy előről kezdi ezt az egészet, annak akár egy hosszabb út is lehet ez. Ez egy hosszú folyamat, amíg eljut az ember odáig, hogy az egyén versenyképességének építéséből nemzetgazdasági versenyképesség lesz. És ebben ténylegesen is az oktatásnak például kulcs szerepe van. Igen, és azoknak a szemléleteknek talán, amiket ti ugye az egyetemisták felé biztosítotok alapvetően, hogy merjenek választani, priorizálni. Itt a priorizálásnak nagy szerepét látom, hiszen erről is talán már beszélgettünk így korábban, hogy nem kell mindenkinek innoválni, nem kell mindenkinek versenyképességi szempontok szerint működni. Lehet, hogy valaki csak önmagát adja, vagy azokat a szolgáltatásokat nyújtja, amiben ő otthon érzi magát, és egy autentikus működést végez. Majd a környezete eldönti, hogy az mennyire versenyképes, illetve hogy hogyan tud ebben fennmaradni, vagy fenntarthatóan megmaradni, hogy te ezt hogy látod így, akár a kutatásaitok révén, akár így az egyetemi környezeten belül, hogy tudjátok ezt a fajta kiválasztást, vagy priorizálást beépíteni a gondolkodásba? Mire készítitek fel az egyetemistákat, így is kérdezhetem. Természetesen az egyetemi oktatásban is vannak kötöttségek. A kötöttségek azt jelentik, hogy meg kell felelnünk bizonyos kimeneti és képzési kimeneti követelményeknek, amelyek meghatározzák, hogy milyen képességekben kell a hallgatóknak előrelépnie, tehát hogy mit kell megtanulniuk, az, hogy diplomát szereznek, azzal milyen tudással kell rendelkezniük. De ettől függetlenül mi is látjuk a trendeket, és a trendek azok egyértelműen a digitalizáció, a fenntarthatóság, a rezilienciaépítés irányába mutatnak, a zöld átállás és így tovább. Tehát ugye látszik, hogy egyszerre több dolog is meghatározza a mindennapjainkat, és azt kell mondani, hogy nem csak a mindennapjainkat, de a jövőnket is. Tehát ez egy hosszú távú dolog, hosszú távban kell most már gondolkodnunk, hiszen a fenntarthatóság és a digitalizáció is nem csak 1-2 évre fogja meghatározni a jövőnket, ez egészen biztos. Amit mi a hallgatóinknak át szeretnénk adni, az amellett, hogy kötelezően megtanulják, hogy mi a menedzsment, mi a stratégia, mi a versenyképesség, egy picit a hozzáállás, egy kicsit a magatartás tudományi oldalra is próbálunk hatni, viselkedés kultúrával, például gondolkodásmóddal, szemléletmód formálásával is próbáljuk ezt megtenni. És mindezt úgy tesszük, hogy megmutatjuk nekik, hogy hogyan is lehetne egyébként gondolkodni. Többek között megmutatjuk nekik a fenntarthatósággal kapcsolatos szemléleteket, megmutatunk nekik új teóriákat, akár a nem növekedéstől kezdve a különböző fenntarthatósági irányokig. Megmutatjuk nekik azt, hogy igen, versenyképességet lehet építeni tudásra és innovációra alapozva, csak akkor az olyan kultúra is kell a szervezetben. Én például a menedzsmentből azt tanítom, hogy nem az a lényeg, hogy csak a vezetés klasszikus funkcióit lássuk el, a tervezés, szervezés, irányítás, koordinálás, ellenőrzés funkciókat, hanem az is fontos, hogy szervezeti kultúrát építsünk. Ha kell, akkor szervezeti kultúrát változtatunk, és egy olyan milliót alakítunk ki a szervezetünkben, amely a legszélsőségesebb módon tudja elősegíteni a pozitív változásokat. Igen, meg kell tanítani az embereknek azt, hogy divat a fejlesztés, divat az ötletelés, hogy ők maguk is tehetnek valamit a jövőjükért, ők maguk is tehetnek valamit a vállalkozásért, még ha csak egy pici dolgot is. Ha minden nap csak egy pici dolgot tudok tenni a saját környezetem jobbá tételéért, akkor az is pozitív dolog, és azt is érdemes megtenni. És ezt példát kell mutatni egyrészt a vezetőknek, példát kell mutatni egyrészt az oktatásban is, és remélhetőleg, hogyha ez a példa ragadós, akkor a hallgatók ezt tovább viszik a mindennapjaikba, a gyakorlatba, ők maguk is megteszik ezt, ők maguk is példát akarnak majd mutatni, és remélhetőleg ezt a viselkedésmódot és ezt a hozzáállást megtanítják a saját munkatársaiknak is, vagy akár egymásnak megtanítják.
Tehát így lehetne lépésről lépésre, pici, apró lépésekkel építkezni, és éveken keresztül talán eljuthatunk oda, hogy a magyar társadalom is megváltozik, és máshogy gondolkodik, máshogy állunk hozzá a fenntarthatósághoz például. Nagyon jó, hogy így fogalmazod, és ez nekem egy picit visszaidézi a múltkori beszélgetésünket, ahol a bankszektorral, meg HR kollégákkal beszélgettünk az ESG-ről, mint környezeti, gazdasági, társadalmi szempontok a fenntarthatósághoz. És itt is, amiket említettél, akár ez a governance oldali dolog, ugye az irányítás, illetve a környezeti feltételek a versenyképességhez, ezek nagyon jól összecsengenek. Mennyire látod te ezeket a fogalmakat így beépíthetőnek, tehát akár az ESG-t, SDG-t, CSR-t, már részben azt is említetted, hogy kapcsolódik szerinted ez a terület a versenyképességhez? Igazából erre röviden is tudok válaszolni, rendkívül szorosan. Tehát a versenyképességnek a fenntarthatóság már ezelőtt is pillére volt, sőt, amikor a 2000-es évek vagy a 2010-es évek környékén az Európai Unió versenyképességével kapcsolatban adtak ki jelentéseket, ott már szó szerint benne volt a fenntarthatósági pillér. Tehát a szakmai oldal is kinyilvánította azt, hogy a fenntarthatóság igenis része a versenyképességnek, de nem csak emiatt fontos, hanem egyszerűen csak, ha józanésszel gondolkodunk, látjuk azt, hogy az évek és az elmúlt időszak hogyan használta fel a korlátos erőforrásainkat. És tudjuk azt, hogy a korlátos erőforrásaink végesek. Hogyha ebből indulunk ki, hogy vannak korlátos erőforrásaink, amelyek nem fognak az idők végtelenségéig a rendelkezésünkre állni, viszont van egy erőforrás, ami biztosan a rendelkezésünkre áll, és kimeríthetetlen, az a tudás, az emberi képzelőerő, a kreativitás, ami soha nem fogyhat el. Ebből, ha azt nézzük, a fenntarthatóság igenis fontos versenyképességi tényező, mert van egy dolog, amit viszont fenntarthatóan tudunk úgymond meríteni, az az emberi képességek, az emberi tudás és képzelőerő. Miközben sok dolog elfogy és véges, addig vannak olyan dolgok, amelyekre gyakorlatilag az idők végtelenségéig tudunk alapozni. És amikor a versenyképességet fenntarthatóság szempontjából is elemezzük, akkor nyilván ez is kérdés, hogy a versenyképességet mivel tartjuk fent a jövőben, mivel tartjuk fent hosszú távon. Hogyha az erőforrásaink korlátosak, akkor nézzük meg, mi az, amiből fent lehet tartani a versenyképességet. És hogyha belegondolsz, és ha belegondol mindenki, talán nem véletlen, hogy a fenntarthatóság most ennyire erőtérbe került, miközben egyre többet halljuk, hogy bizonyos erőforrások elfogynak, nem tudunk többet belőle bányászni, előállítani, véges a föld készlete például sok mindenből, de közben a tudásalapú gazdaságok virágzanak, a humántőke felértékelődik, az emberközpontúság minden eddiginél divatosabb lett, mindenhol gyakorlatilag, a tudománytól kezdve a szakmai életben mindenhol, és talán ezek nem véletlen dolgok, hogyha ezekbe így belegondolunk. De látod azt, hogy ezek át is fordulnak motivációként? Tehát, hogy akár egyénileg hatnak ezek a nézetek, és változik valami, vagy gazdaságilag változik valami a jó irányba? Idő kell neki, de én azt látom, hogy van egy átmeneti korszakunk most. Tehát egy olyan korszak kezdődött el, ahol egyre többen ezt fel fogják ismerni. Van, aki már felismerte, valaki már évekkel ezelőtt felismerte egyébként, hogy ez lesz az irány. Van, aki meg csak most fogja felismerni. Valaki csak kényszerből fogja felismerni, mert előbb-utóbb szembesülni fogunk azzal, hogy a korábbi hagyományos termelési eljárások vagy menedzsment módszerek már nem elég jók. És meg kell tanulnunk máshogy vezetni, meg kell tanulnunk más iparágokban működni, és elég, ha megnézzük azt, hogy hány iparág szűnt meg, vagy jött létre az elmúlt évtizedekben. Tehát látható, hogy olyan szintű változásoknak vagyunk a részesei, és hogyha valaki a saját bőrén megérzi ezeket a változásokat, akkor el fog gondolkodni ezen a kérdésen, hogy igen, itt valami teljesen másban kialakulóban, mint ami eddig volt, és ennek a fenntarthatóság, a digitalizáció és az összes ilyen dolog, amiről beszélgettünk, ez biztosan része. Ez megjelenik a hosszú távú stratégiákban is. Tehát még ráadásul tudatosan is formáljuk ezeket, hiszen előkészítettünk hosszú távú stratégiákat, akár uniós szinten, akár nemzetközi megállapodások szintjén, hogy például a zöldítésben komoly eredményeket fogunk elérni. És ha ezeket meg is akarjuk valósítani, oda komoly beruházások kellenek, oda zöld projektek kellenek, zöld innovációk kellenek, és minden, ami zöld például. Tehát ez nem fog visszaesni, ez a dolog, éppen ellenkezőleg. És a versenyképesség is
nagyon fel fogja karolni az ilyen dolgokat, mint a fenntartható, a zöld, a digitális, a reziliens, és így tovább. Ez az következő éveket, évtizedeket biztos, hogy ezt fogja meghatározni. Nagyon jó, hogy így látod. Mi is, mint Mindmate Inspiration, azért foglalkozunk ezekkel a témákkal, akár a fenntarthatóságot, digitalizációt, sőt, még a mesterséges intelligenciát is ide szoktam sorolni, mert azt látjuk, hogy ezek annyira inspirálóak, motiválóak, és olyan szemléleteket, új üzleti modelleket tudnak behozni, akár az egyéni, vagy a vállalkozás, vagy a gazdasági szinteken, amik szükségesek ehhez a fajta megújuláshoz. És egy kicsit egy ilyen kulturális változást is érzünk, alapvetően így ezek miatt, a fogalmi átrendeződések, illetve helyzet miatt. A pillérekről beszéltünk, említetted, hogy milyen összetevői vannak a versenyképességnek. Mennyire látod így nemzeti viszonylatokban, akár így a külföldhöz képest, akár magyarországi viszonylatban a jelenlegi állapotokat, illetve az, hogy mit kellene elérnünk? Hát idestova közel 10-12 éve foglalkozom a versenyképesség vizsgálatával, és voltak azért olyan időszakok, amikor Magyarország, ha csak a visegrádi országokat nézzük, akkor nem teljesített kiemelkedően jól. Tehát valamikor a 2015-ös évek környékén ott egészen visszaestünk versenyképességben. Elég, ha csak annyit mondok, hogy az IMD listáján a 2017-es évben 52. helyen voltunk, viszont az elmúlt években egy pozitív irányú változás következett be ebben is. Ugye említettem, hogy több versenyképességi lista is van, és ebből most az IMD-t ragadnám ki először, amely 63 országot rangsorol most nemzeti versenyképesség vonatkozásában, és ennek 4 nagy pillére van. A 4 nagy pillér az infrastruktúra, a gazdasági hatékonyság, az üzleti hatékonyság és a kormányzati hatékonyság. Ez 4 nagy terület, és ezen belül további sok-sok alpont alapján elemzi az országokat, és így adja össze a rangsort, tehát ennek alapján készít el a rangsort, amely 63 országot vizsgál. De most ezen a listán, egyébként ez egy komoly versenyképességi lista, tehát ezt mindig érdeklődéssel várják mind a kormányzati szakemberek, mind a média a különböző országokban, és amikor meg is jelennek az eredményei, akkor ez rögtön közlésre is kerül, hát nincs ez másképp nálunk sem, Magyarországon is így volt, és amikor megjelent, publikálta az IMD ezeket az eredményeket, akkor úgymond örömmel konstatálhattuk, hogy újabb javulás vagy erősödés volt megfigyelhető a versenyképességben. Most ez jelenleg a 39. helyet jelenti, tehát ha belegondolsz, az 57. helyről, vagy 52. helyről eljutni egyébként a 39. helyig 2017-et követően, az egy pozitív dolog, és megvan ennek is az oka. Nem a mai dolgokban kell keresni a versenyképesség helyzetét, alakulását, ezt most meg kell mondanom, mert ugye most nagy válsághelyzet van egész Európában, vagy az egész világon. Értelemszerűen ezek az eredmények az elmúlt évek döntéseit, intézkedéseit, változásait foglalják magukban, és annak következményei az, hogy most itt tart Magyarország. Természetesen, ha megnézzük majd pár év múlva versenyképességet, akkor majd abban megjelennek a Covid és a háború következményei, vagy az energiaválság következményei. Egyébként az IMD listáján, amiben nagyon jó Magyarország, az a makrogazdasági teljesítmény. És az vitathatatlan, hogy az elmúlt években a magyar makrogazdasági mutatók jól alakultak. Jól alakultak abból a szempontból, hogy ugye csökkent az államháztartás hiánya. A költségvetési deficit jelentősen nem volt magas egyébként a GDP százalékában. Az infláció nem volt magas egyébként Magyarországon. És azt lehet mondani, hogy ezek a mutatók összességében azt mutatták, hogy a magyar gazdaság egy stabil pályán van, legalábbis ami a makrogazdasági adatokat illeti, hiszen a GDP-nk is tartósan egyébként növekedési szakaszban volt, és hogyha a GDP növekszik, az egy fontos üzenet a gazdasági szereplőknek, vagy a nemzetközi befektetőknek is akár. Tehát azt lehet mondani, hogy ebben nagyon jó az ország, nagyon jó volt az ország, és ennek az alakulása jól tükröződik a mostani versenyképességi eredményben. Amiben viszonylag közepesen teljesítünk, tehát se nem kiemelkedő, se nem negatív, vagy se nem visszaeső, az a kormányzati hatékonyság például, ez egy ilyen átlagos értéket mutatott, és talán ami egy picit szomorú számomra, mert ugye nyilván
az üzleti hatékonyság, az fontos lenne, ebben vagyunk a leggyengébbek az IMD szerint. Ez csak 48. helyre volt elegendő a 63 országból. Ez a gazdaságnak a szerkezete miatt lehet? Tehát, hogy a KKV-k aránya, meg a multicégek aránya, vagy az összetevői a különböző szereplőknek? Igen, inkább tehát nem is igazából egy kicsi nagy, hanem az, hogy milyen potenciál van a gazdaságban. És akkor szektoronként esetleg. Igen, tehát ilyen, és akkor erre vonatkozóan, ugye, mint ahogy említettem neked, meg kell nézni azt, hogy mi van emögött. Ugye emögött az van, hogy ha megnézzük például ugyanennek a szervezetnek, az IMD-nek az úgynevezett digitális versenyképességi indexét, akkor abban sem vagyunk az élen. Ugye 63 országból a 42. helyen szereplünk. Ez megint jó dolog, abból a szempontból, hogy haladás van, tehát fejlődtünk, előreléptünk. Az infrastruktúra, ugye ezt mindig ki szokták emelni, telekomos hálózatok, meg internetes elérés miatt, de nyilván nagyon sok összetevője van. Így van. Tehát a fejlődés egyértelmű, tehát láthatóan lépegetünk kisebbeket előre, de ugye van honnan lépni. Tehát az a helyzet, hogy van honnan előre lépni, és ezt az index, ez a digitális versenyképesség index meg is erősíti, mert ennek is ugye vannak alpillérei. Ugye azt mondja, nagyon jó Magyarország például a digitális szabályozás tekintetében. Tehát megalkotjuk hamar ezeket a szabályokat. Ez például nagyon jól működik. Nagyon jól működik a pénzügyi lehetőséghez való hozzáférés. Hozzáteszem, ezt az IMD is megerősítette, vagy a támogatási rendszer. Igen, tehát a támogatás, a pénzügyek, a banki szektor egy picit közelebb került a vállalkozói szférához, tehát jobban tudnak hitelezni, több dologgal érhetjük el ezeket a bankokat finanszírozás tekintetében. Viszont közepesek vagyunk a digitális tudás és készségek tekintetében. Tehát ez megint egy olyan dolog, amiben lehetne fejlődni, és akkor ebben megint lehet az oktatásnak szerepe, a képzőknek szerepe, és így tovább, vagy akár a szervezetek, hogy saját maguk is fejleszék a digitális tudást és készségeket a szervezetüknél, saját maguknál. És amiben viszont nagyon-nagyon gyengék vagyunk, és ezt maga az index is kimutatta, ez volt megtekinthető, az, hogy mennyire vagyunk felkészültek a jövőre. Tehát a digitalizációs jövőre milyen a felkészültségünk, és ebben a legrosszabb Magyarország. Tehát ez mutatja azt tulajdonképpen, hogy kell még dolgoznunk azon, hogy ez a fajta reziliencia, amit ugye említettem, és az ellenálló készség javuljon, ehhez ugye kellenek ezek a digitális eszközök is, kellenek az innovatív megoldások. Az innovatív megoldásokat pedig ott látjuk, hogyha megnézzük a European Innovation Scoreboard adatbázisát, amely ugye a 27 EU-s tagországot rangsorolja az innovációs ökoszisztéma, az innovációs rendszer állapota tekintetében. És Magyarország ott is előrelépett, a 22. helyről a 21. helyre. Tehát megint léptünk, tehát fejlődés van, csak még mindig ott vagyunk hátul. Tehát lépegetni kellene fokozatosan előre, és nem szabad hagyni azt, hogy a gazdaságból kivesszen ez a lendület, mert ha már elindultunk ezen a pályán, és láthatóan a nemzeti versenyképességben is van előrelépés. Előreléptünk a digitalizációs versenyképességben, előreléptünk, ha csak egy helyet is, de az innovációs eredménytáblán is előreléptünk, akkor igen, azt látjuk, hogy lehet itt előrelépni, van itt fejlődési potenciál a gazdaságban, csak nagyon-nagyon célzottan kell a befektetéseket, a beruházásokat beletenni a tudásba, az innovációba, az oktatásba és az ezekhez kapcsolódó dolgokba. Én azt szoktam mondani, hogy a versenyképességgel, vagy a versenyképesség az igazából az, hogy ha ma valamit nem fektetek be, az a jövőben hiányozni fog. Tehát ez lenne igazából a versenyképesség, hogy ma célzottan jó döntéseket hozok, jó dolgokba fektetek be, annak érdekében, hogy a jövőben annak érezhető hozadéka legyen. Abszolút egyetértek, bocsánat, és igazából az én szememben is ugye maga a digitalizáció is egyfajta döntéstámogatás, tehát hogy úgy struktúráljam az információt, az üzleti modellemet úgy struktúráljam, hogy abból egy új konstrukció, egy újfajta lehetőség is kijöjjön. És hogyha ezeket be tudnánk építeni, akkor igazából ez szolgálna a digitalizáció révén az innovációt, tehát hogy egy kicsit ez a megújulás, ez a fogalmi köröknek a tisztázásából is szerintem kellene, hogy adódjon, illetve azoknak a rendszereknek, amik ezt a most versenyképességnek hívtuk így a mai beszélgetés során, de hogy ezeket az összefogó rendszereket különböző pillérekben, szintekben egyszerre kellene előrevinni ahhoz, hogy az innováció is megépüljön valahogy.
valahogy ezt látom, hogy ebben kellene valahogy megtalálni az oktatás szerepét, megtalálni a vállalatoknak a szerepét, és ugye voltak is erre kezdeményezések, hogy akár a duális képzésben ugye valahogy egy kicsit felkészíteni a munkavállalókat a piaci környezetre, és már úgy kerüljenek ki a képzésből, hogy hadrafoghatók legyenek ennek érdekében. Te hogy látod ezt a kérdést? Mi az oktatás szerepe ebben, illetve mik azok a pontok, amiket megtámogathatónak látnál, amire még nagyobb fókusz szükséges? Talán nem mondok azzal butaságot, hogy az oktatás az egyik olyan rendszere a gazdaságnak, amelyben soha nem kidobott pénz a befektetés vagy a beruházás. Tehát, hogyha az oktatásba beleteszünk, az oktatásba fektetünk, annak bizonyosan lesz valamilyen pozitív hozadéka. Ugye az oktatás fejlődik, az oktatással, ahogy mondtam is, meséltem nektek, az egyének versenyképességét lehet a leginkább fejleszteni, és hogyha az ő versenyképességük fejlődik, ők azt viszik magukkal a gazdaságba, viszik magukkal a vállalatokhoz, az iparágakba, és így tovább. Tehát az oktatásnak igenis nagyon nagy felelőssége van. Mondhatni azt is, hogy talán az egyik legnagyobb felelősség, hiszen megalapozhatja egyébként egy ország versenyképességét, és nem gondolom azt, hogy ebbe a területbe történő befektetés az bármely országnak tulajdonképpen káros lenne. Az oktatás tehát elő tudja készíteni, segíteni tudja a fiatalokat abban, hogy értékes tudásra, hasznosítható tudásra tegyenek szert, és ezt a tudást, ha a vezetés, a vállalkozásoknál a cégvezetők jól kamatoztatják, abból komoly szervezeti tőkét lehet kovácsolni. De ez is több minden kell. Tehát nem elég az, hogy csak tudok valamit, meg jók az ismereteim, azt nyilván valahogy ki is kell tudnom hozni az egyénből. Ez már viszont a szervezeteknek a feladata. Tehát erre mondtam azt, hogy fontos lenne a kultúra, amiben bekerülünk társadalmi szinten is, és szervezeti szinten is, hogy azt a képességet, azt a tudást, amit megszereztem, azt a lehető legjobban tudjam hasznosítani a szervezetnél, vagy a szervezet a lehető legjobban ki tudja hozni belőlem az egyénből. Itt találna egyébként egymásra az egyén és a szervezet. És hogyha ez a szimbiózis meglenne, akkor sok ilyenből épülhetne a versenyképes iparág tulajdonképpen. Az oktatás egyébként még abban tudna segíteni, és az oktatás alatt nem csak a felsőoktatást kell érteni, hanem már az alapszintű oktatástól el kell kezdeni ezt a dolgot, hogy valóban ne csak ismereteket adjunk át, hanem tényleg fejlesszük a hallgatóknak a különböző képességeit is, tudjon kommunikálni, tudjon megjelenni, legyen határozott például. Tehát, hogy bizonyos dolgokban egyébként fontos lenne, hogy a fiatalok fejlődjenek, amelyek majd a későbbiekben a munkavilágában is fontosak lennének. Tanuljanak meg együttműködni például, keressék a lehetőségeket. Tehát a mai világ az nem arról szól, hogy elzárkózunk, és majd egyedül, meg one-man show-ba csinálok meg dolgokat, hanem nagyon-nagyon fontosak lennének az együttműködések, a társadalmi tőkének az építése. És ha már itt tartunk, a társadalmi tőke és versenyképességi tényező, ha szabad így fogalmazni, hiszen az együttműködésekből származó előnyök nagyon sokszor megfizethetetlen haszonnal járnak egyébként a gazdaságnak, vagy a gazdasági szereplőknek. Tehát érdemes a társadalmi tőkét is fejleszteni. Ehhez pedig kellene az együttműködés, kellene a bizalom például, kellene az etikus viselkedés, és akkor itt már bejönnek olyan úgymond szociális értékek is, amelyeket épp úgy erősíteni kellene egy gazdaság versenyképességéhez. De ehhez például az oktatás is hozzá tud járulni, hiszen az oktatás ugye egyben nevel is, egyben formál is, ahogy mondtuk is, szemléletet formál, viselkedéskultúrát befolyásolhat, és így tovább. Tehát igenis, a család mellett az oktatásnak nagyon nagy felelőssége van. És akkor ezt hívhatjuk tudásalapú gazdaságnak alapvetően, hogyha mindezek a szempontok érvényesülnek? Többek között igen. Köszönöm szépen a beszélgetést, János. Örülök, hogy egy kicsit így körbejártuk a versenyképességnek a fogalmi körét, és hát nyilván mi is szívesen részt veszünk ebben az evangelizációban, illetve a megújulási folyamatokban.